nem én, hanem a érintett termelők kíváncsiak. Miután levonult a Dunai árvíz, ahol nagyon aktív szerepet vállalt a miniszterelnök, hiszen végigvonult az árvízzel, úgy tűnik, mintha elfeledkezett volna a kormány azokról a mezőgazdasági termelőkről, akiket komoly kár ért. Ezek a termelők július 22-én fordultak Bakondi úrhoz, azzal a kéréssel, hogy azokat a káraikat, amik nem nagy víz járt a területen, tehát nem töltésen belüli területen, hanem a adott árvíz mérete miatti egyéb területeken keletkeztek, valamilyen módon térítsék meg. Itt konkrétan három település termelői kerestek meg, Mecsér, Dunaszentpál és Dunaszeg termelői, ahol több százmillió forintos kár van, hiszen óriási területeket kellett hagyni, elönteni ahhoz, hogy a maguk a települések megvédése kerüljenek, ami teljesen érthető, de az is gondolom érthető, hogy akik ezteket a károkat elszenvedték és több embernek adnak megélhetést, nagyon-nagyon nehezen tudják elindítani az őszi tevékenységüket ennélkül a finanszírozás nélkül. Én azt is tudom, hogy vannak jogi problémák bizonyos káresemények kapcsáni kártérítésnél, de szerintem ez egy olyan helyzet volt, ez a méretű árvíz, amit nem lehet a kárenyítési alapra bízni, hiszen az az alap az erre alkalmatlan. Ez személyesen a miniszterelnök nyilatkozta nekik ott a helyszínen, amikor látták, hogy milyen óriási károk keletkeztek. Én azt szeretném kérdezni a miniszterelnök helyettes úrtól, hogy annak ellenére, hogy Bakondi György nem volt hajlandó még válaszolni sem a levelükre, hogy hajlandók-e velük egyáltalán szóba állni és megtéríteni azokat a valós és nem, még egyszer mondom, nem árvízi területen keletkezett káraikat. Köszönöm szépen, és várom a legtöbb